Lovagok tettek esküt szombat este Gyulán. Az újonnan avatott emberek a vizek védelmét tartják kiemelt feladatuknak. Ez a nap híre ma. Még 2009-ben fogalmazódott meg a Nepomuki Szent János lovagrend gondolatának megalakítása egy gyulai horgászfórumon vizeink védelmében. A szervezők úgy gondolják ugyanis, hogy nem elég beszélni róla, tenni is kell érte. Az egyesületként megalakuló lovagrend a vizek védelmében tevékenykedők részére tapasztalatcserét, ismereteinek bővítését, pályázati lehetőségek kihasználását és széles társadalmi támogatást kíván nyújtani minden vizeinket érintő kérdésben. Ehhez is kapcsolódóan a hétvégén rendezték meg a hagyományos gyulai horgászbát, melynek egyik kiemelkedő eseménye volt a lovagok avatása. Ennek egy bevezető aktusa a Nepomuki Szent János lovagrend lovagjainak a felavatása. Ahogy fogalmaztál, délelőtt megtörtént a zászlószentelés Gyula Nepomuki Szent János szobránál. Kovács Péter plébános úr megszentelte zászlónkat, és a zászlóanyánk dr. Belgesi Klára engem, mint nagymestert akkor lovaggáltatott. A tavalyi próba után idén második alkalommal rendezték meg a bált, melynek szervezésében több kisebb környékbeli horgászegyesület is bekapcsolódott. Szeretnénk, hogyha nem csak a vízparton, hanem egy ilyen jó hangulatú ünnepség keretében is a horgászok összekovácsolódnának, és tartunk majd egy ilyen bemutató filmet is róla, a horgászatokról, versenyekről. Azt szeretnénk, hogy ne ellenségeskedés legyen az egyesületek között, hanem összefogás, közösen dolgozzunk a természetvédelmért, és azért, hogy a vizeinkbe minél több hal kerülhessen. Az új szervezet nem külcsimben, hanem céljai elérésében és a vizek védelmében kíván lovagrendet működtetni, kihasználva a szó fennkölcsengését is. A lovagrendbe bárki jelentkezhet és részt vehet munkájába, aki alapszabályával egyetért. Legelőször, amit nagyon szeretnénk a fejekbe rendet tenni, azt, hogy mindenki úgy érezhesse magát, hogy egy lovagtól sokkal többet várunk el, ő, mint lovag már nem engedhet meg magának annyit, és ő neki jobban oda kell figyelnie a környezetére, a környezet élővilágára. Az egyesületnek a telepítési és koordinációs feladatokon kívül számos egyéb feladata is van. Versenyeket szervezünk, társadalmi munkákat szervezünk, és természetesen mondom az összes egyesületet összefogva közösen körversenyeket és természetvédelmi takarításokat, karbantartásokat végzünk a Körösökön és a környező csatornákon is. Hogy nem halászlé van, miért marra halászlé horgászbálon? Azért nincs halászlé a horgászbálon, mert ez egy olyan étek a halászlé, amit kézzel kell enni, szálkázni kell, és úgy gondoltuk, hogy egy báli dologhoz nem illik egy halászlé, ezért nincs halászlé. Az esten a vacsorát követően volt hastánc bemutató, tombola és hajnalig tartó tánc is.